Ha ez a poszter filmezés közben leesik, akkor nem igazán érdekel, mert már 10 perce próbálom feltenni a falra, de nem sikerül, szóval mindegy. Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma 4 férfi eltűnéséről fogok nektek beszélni. Ezeknek az eseteknek nincs köze egymáshoz, különböző országokból származnak, csak épp így hoztam létre ezt a mai videót. Mielőtt még belevágnánk, viszont szponzorált szegment következik. Mikor 4 különböző ország eseteinek nézel utána, nagyon gyakran megesik, hogy nincs hozzáférésem egy-egy weboldalhoz, ugyanis nem vagyok az adott országban. Ez sokkal gyakrabban megtörténik, mint gondolnátok, főleg, mikor dokumentumfilmekről vagy videókról van szó. Szerencsére egy ideje ezek az oldalak és a videók nem jelentenek hátrányt számomra, ugyanis a Surfshark VPN-t használom. A Surfshark egy Virtual Private Network, ami biztosítja a biztonságos és nyomon követhetetlen böngészést, és elrejti az IP címedet. Nem csak teljes diszkréciót biztosít böngészés során, ami nagyon fontos, ugyanis eltűnéseknek nézek utána, és gyakran gyanúsítottakra is rákeresek, hanem 2 kattintás alatt is lehet állítani a virtuális tartózkodási helyet, ami extra biztonságot nyújt. Nyilvánvalóan nem csak ezek az előnyei, a VPN tartalmaz egy biztonsági add-ont is, a Surfshark One. Alert segít megfigyelni a saját adataidat és a potenciális behatolásokat, az antivírus pedig segít vírusmentesen tartani az eszközeidet. Az, hogy szponzorálnak, azt jelenti, hogy sokkal olcsóbban megkapjátok ezt a terméket, és van most egy Black Friday ajánlatuk is. Az akció keretén belül jelentős kedvezménnyel vásárolhatod meg a terméket, valamint akár 6 ingyenes hónapot is kaphat. Annyit kell tegyél, hogy felhasználd a Karolina magyarul egyben promókódot, vagy pedig a leírásban található klikre rákattintasz, és ott van az ajánlat. Köszönöm szépen a Surfsharknak, hogy szponzorálja ezt a videót. Ez egy olyan termék, amit folyamatosan használok, ezért nagyon örülök, hogy mai napig szeretnek kollaborálni velem, hogy mondjuk így, és tényleg egy olyan termék, ami szerintem számotokra is sokat segíthet, tekintve a csatornám tartalmát. Köszönöm szépen még egyszer, ez volt a szponzorált szegment vége. Az első személy, akiről beszélni fogok, Floris Johan Deerdrop, és minden egyes személy bemutatása után elmondom nektek, hol lehet felvenni a kapcsolatot a hatóságokkal, hogyha van információtok róluk, vagy pedig az eltűnésükről. Floris Johan Deerdrop 1953. július 17-én született. A körülötte lévők nagyon kedvelték az excentrikus férfit, akinek legnagyobb szerelme a biciklizés volt. 2012. március 10. 58 éves Floris elhagyja otthonát, amely a holland Papendrecht, tehát minden városnevet majd felteszek a képernyőre, bocsánat, ha helytelenül ejtem, a Papendrecht városban volt, és biciklis túrára ment Törökországba. Tervek szerint március 7-én jött volna vissza, és az útvonaláról a következőt tudjuk. Horvátországot elhagyva Boszniába ment, a Bihac határnál ment be, innen Bosznia fővárosa Szarajevó felé vette az irányt. Nem sok információ van az esettel kapcsolatban, ezért a következő, amit tudunk, az, hogy március 23-án Boszniából Szerbiába ment, és minden forrás szerint ezt az Uvaki határnál tette. Már most egyetlen boszniai forrás van, ami a következőt említi. Állítólag ezt az estét a Prijepolje, felteszem a képernyőre, városban töltötte egy hotelben, itt alutaznak. Ennél a hotelnél látták utoljára, és körülbelül ebben az időben hallott felőle családja is utoljára. Nagyon elkezdtek aggódni, mikor semmilyen fajta életjelet nem adott magáról. Áprilisban, szóval néhány héttel később megtalálták a bicikliét a Prijepolje faluban, a Milesevka folyó mentén. A bicikli egy fához volt kötve. Ez nem egy könnyen megközelíthető terület volt. Családja szerint a férfi sohasem ment hasonlóan nehéz terepekre. Ugyanazon a folyó mentén a biciklihez közel megtalálták táskáját, amiben benne volt kamerája és egy kék zsebkendő. Egy Simon márkájú sárga nadrágot is találtak, valamint egy narancssárga biztonsági mellényt. Március 10-én indult el, május 7-én kellett volna hazatérjen. Utoljára március 23-án hallunk felőle, majd áprilisban megtalálják a személyes tárgyait. A férfit nem találták meg. Ma azt feltételezik legtöbben, hogy Floris már nincs életben, de ez nem azt jelenti, hogy a családja nem szeretné megtalálni, és hogy a családja nem kutat továbbra is utána. Floris kék szemű, szemüveget visel, átlagos testalkatú, sötét szőke, őszes haja van. Különös ismertető jele, hogy hiányzik az egyik lábujja. Körülbelül 2 méter magas. Ha bármit tudtok a férfi eltűnésével kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a hatóságokkal, felteszem az elérhetőséget a képernyőre. Főleg olyan emberek segítségét kérjük itt,
akik szeretnek biciklizni, akik gyakran járnak túrákra, és akik 2012-ben ők is ilyen európai túrán lehettek. Tudom, hogy a biciklizők, túrázó közössége nagyon közel áll egymáshoz, és biztos vagyok benne, ha valaki látta és most megtud erről az esetről, akkor fel fogja venni velem, vagy pedig a rendőrséggel a kapcsolatot. Ralph Wigner. Ő 1970 vagy 71-ben született, a források nem pontosak ezzel kapcsolatban. Hamburgban élt és informatikus volt. 1999-ben Korzikába ment kirándulni 2 másik barátjával. 1999. augusztus 29-e. Aznap reggel Ralph és 2 másik barátja elmentek felvenni egy 4. barátjukat, aki ugyancsak csatlakozott hozzájuk, a repülőtérre mentek. Együtt elmentek az Új-Szognu kempinghelyhez, hogy mi történt pontosan, 2 változat van róla az interneten. Az egyik változat az, hogy Ralph mindhárom barátjával elment valahova, majd visszaindultak ehhez a táborozó kempinghelyhez, és mikor elindultak visszafele este, akkor a 3 személy előre ment, ő pedig hátul maradt, és valahogy elvesztették a szemük elől, vagy valami történt, de az a lényeg, hogy Ralph eltűnt. A második változat sokkal részletesebb. Ez szerint 19 óra 30 körül a 4 férfi elment a étterem és pár helyiséghez, és itt vacsoráztak. 2 a barátok közül visszament a kempinghelyhez, és Ralph és a barátja még maradtak. Elmúlik évfél, és ugye augusztus 30-a van, ők éjjel 2 óra körül indultak vissza, útközben pedig találkoztak 4 francia turistával, és beszélgetni kezdtek. Ralph elég hamar megunta ezt a beszélgetést, és 2 óra 30 körül nem akart várni többet, elindult a kemping helyiséghez. Barátja látta ezt az egészet, hamar befejezte a beszélgetést, és utána indult. De túl késő volt. Már nem látta Ralphot, pedig csupán néhány perccel utána indult el. Források szerint nem volt részeg, és nem is találkozott senkivel, akivel esetleg hazament volna, például egy nővel. Azt is megemlítem, hogy nagyon sok helyen olvastam, hogy volt otthon barátnője vagy felesége, de ebben nem vagyok biztos. Miután a barátok rájöttek, hogy nem tért vissza a kemping helyiséghez, felhívták a rendőrséget, akik elkezdték a kutatást. Szemtanúk előjöttek azzal, hogy látták a férfit a Cortéban lévő Korzika nevezetű bár előtt, éjjel 3 óra körül, ez akkor volt, mikor ez a bár étterem helyiség már zárva volt. Egy másik szemtanú aztán előjött azzal, hogy látott egy szürke autót kivezetni Corte városából. Ez nem sokkal napfelkelte előtt volt, olyan 6 óra után lehetett. A személy biztos benne, hogy Ralphot látta az autóban, ami valószínűleg egy szürke Golf volt. A keresésekről fogok beszélni, átkutatták a Restonica völgy területét nagyon sok önkéntessel. Lehetségesnek tartották, hogy elveszett a területen, vagy pedig véletlenül a kempinghelyhez ellentétesen indult el. A rendőrség és a tűzoltóság volt a helyszínen, és keresőkutyákat is hoztak, de semmi eredmény. Eltűnésekor Ralph 28 vagy 29 éves volt, ahogy mondtam, már problémák vannak a születési dátummal. Szőkisbarna hajú, kopaszodó, 178 cm magas és szürkéskék a szeme. Balkezes, de a jobbal ír, feltűnően gyors beszédű. A felső, amiben utoljára látták, elég egyedi, ugyanis az Egyesült Államokból volt importálva, és ott is csak néhány készült belőle. Nem pontosan egyedi, de kevés létezik, és maradt fent. Mivel Amerikából jön, annak idején a helységben ritkaság volt. Felteszem a képernyőre. Annyi információm van még az egésszel kapcsolatban, hogy 2004-ben valaki felhívta a családot, és elmondta, hogy látták Ralphot a Balatonnál, és hogy ugyanaz a felső volt rajta, mint amit az előbb mutattam nektek is. A családja persze utána nézett ennek az egész Balaton szálnak, de nem lett belőle semmi, még mindig várják haza a fiúkat. Az igazság az, hogy bármi történhetett vele, semmi nyomunk, semmi bizonyítékunk, ami azt jelenti, hogy a család folyamatos kételyek között éli a mindennapjait, folyamatosan kutatnak utána, és nem tudnak túllépni az életükkel. Fontosnak tartom, ha bármi információtok van ezzel az eltűnéssel kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a hatóságokkal, minden elérhetőséget felteszek a képernyőre, mint mindig lehet nekem is írni, írjátok meg a hozzászólásban, mindegyiket el szoktam olvasni. Matthew Allen Mullaney 1981. november 5-én született, és Scituate-ben élt Massachusettsben. Középiskolát Bostonban végeztem, majd 2 évig járt a Connecticuti Fairfield Egyetemre,
ezt vagy ott hagyta, vagy csak épp hogy befejezte, mikor belekezdett egy másik szakba, elkezdett művészetet és zenét tanulni. Egy pozitív, barátságos és karizmatikus fiú. Szerette a családját, szerette az embereket, szeretett utazni. Ezért is döntött úgy, hogy 2003. januárjában elmegy Firenzébe, és ott egy szemesztert fog tanulni. Az Angel Academy of Art iskolába tanult volna, mikor kiment, 21 éves volt. Mint minden fiatalnak, akinek ez nagy álma, hogy külföldön legyen egy ideig, nagyon izgatott volt, mikor megérkezett Firenzébe, minden nap valami újdonsággal hívta a szüleit, arról beszélt, hogy milyen gyönyörű a hely, milyen gyönyörűek az emberek, mennyi mindenkivel ismerkedett meg, és mennyi új barátja van. Matthew január 31-én pénteken tűnt el, aznap éjjel 2 óra 30 körül látták utoljára a helyi The Lion Fountain írbár előtt. Itt egy csapat fiatallal beszélt. Miután ezt elhagyta, senki nem látta még egyszer. Ugyan nap elején egyetemen volt, aztán elment ehhez a bárhoz kicsit szórakozni, és ez volt az utolsó alkalom, mikor látták. Eltűnésekor a következőt viselte: egy sötétkék, cipzáros pulóver gallérral, egy poló típusú logó volt rajta, farmernadrágot viselt, valamint a képhez hasonló krémszínű cipőt. Nála volt a pénztárcája, amiben benne volt a jogosítványa, valamint az egészségügyi biztosítása, az útlevelét a szobájában hagyta. Február 3-án hétfőn szobatársa jelenti be eltűntnek, mikor ugye nem ment vissza a lakásukhoz. Aztán ő volt az is, aki felhívta a fiú szüleit, és elmondta nekik, mi történt. Eltűnés után a fiú nem használta még egyszer sem telefonkártyát, sem bankkártyáját. Ebben az esetben nagyon sok szemtanú előtt, hogy látták-e a fiút Európa különböző részein, és ezek közül néhányat felsorolok. Még mindig 2003-ban vagyunk, február 14-én, vagyis olyan 2 héttel eltűnése után. Egy felszolgálónő, aki egy pizzázóban dolgozott, nem messze a fiú lakásától, azt mondta, hogy látta Matthewt egy férfival és 2 nővel. Február 17-én Bologna környékén látta egy férfi. Szerintem Matthew kéregetett és nagyon rossz állapotban volt, valamint visszautasított kávét. Ez a részlet azért fontos, mivel a szülők elmondták, hogy igen, nagyon utálta a kávét, szóval érthető lenne, miért utasította ezt vissza. Ez a kéregető személy azt állította, hogy Hollandiából származik, viszont angolul szólalt meg, mikor az illető odament hozzá. Az egyik legvalószínűbb nyom április 5-én jön, és ez Angliából érkezik. Angliában egy holland személy látta Matthewt egy vonaton. Ez a vonat Doverból Londonba ment volna. Beszélgetésbe keveredtek, és azt mondta neki ez az állítólagos Matthew, hogy Londonból pedig Dublinba fog menni, és ott munkát akar keresni. Ez a családja számára nagyon fontos, ugyanis tervei között volt a fiúnak, hogy meglátogatja Írországot és Dublint. Forrásokban azt olvastam, hogy biztonsági felvétel is megerősítette ezt hogy létezett ez a férfi, de azt nem hiszem, hogy be tudták 100%-osan bizonyítani, hogy ez Matthew volt. Július 23-án egy hajón látták, ami Walesból Dublinba tartott. Akkor figyeltek fel rá, mikor megjelentek a bevándorlásiak, és ellenőrizték mindenki dokumentációját, mire a férfi megijedt és felállt. 2004. január 3-a 2 skót férfi azt állította, hogy látták Matthewt Galway környékén Írországban. A legutóbbi meg nem erősített észlelést 2006-ban jelentették be a rendőrségen. Egy ír házaspár azt állították, hogy előző évben, 2005-ben egy egész délután töltöttek egy férfivel, akiről biztosak benne, hogy Matthew az. Matthew szülei többször utaztak Európába, hogy fiúk után kutassanak, a nővére pedig egy egész évet töltött Dublinba, itt tanult, reménykedett, hogy látni fog egy nap az utcán. Az európai hatóságoknak megvan Matthew DNS-e, szóval ha egy nap találunk akármit is, akkor azt össze lehet hasonlítani, és hát ha megoldják ezt az egészet. A képhez hasonló tetkó van a hátának felső részén. Füle ki van lyukasztva, bár valószínű, hogy nem visel fülbevalót. Egy operációs heg van a bal bokáján. Ha bármit tudtok az eltűnt személlyel kapcsolatban, vegyétek fel kapcsolatot a hatóságokkal. Richard Wirtz, a 34 éves holland származású férfi 2002 óta élt Németországban. Feleségével, aki ugyancsak holland származású, Monikkel és 4 gyermekével élt Brualban. Pár 2001-ben házasodott meg, és mindenki elmondása szerint nagyon boldogok voltak. Körülbelül 3 forráson ezzel az esettel kapcsolatban, ami elképesztő, viszont szerencsére az egyik egy nagyon részletes dokumentumfilm, melyben a felesége is szerepel, és a gyermekei, és elmondják, hogy mi történt pontosan.
Esetünk 2008. június 28-án szombaton kezdődik. A reggel úgy indult, mint a többi. Reggeliztek, majd a feleség eldöntötte, hogy elmegy a gyerekekkel a helyi állatkertbe. Délután 6 óra körül értek haza, és ekkor feltűnt Moniknak, hogy az autójuk nem volt a ház előtt, viszont minden ugyanolyan volt a házban. Nem tudta, hogy hova ment férje, és aggódott, főleg mikor másnap reggelig sem ért ő haza. Ekkor felhívta a barátokat, családokat, mindenkit, akit tudott, de senki sem hallott a férfiről. Június 30-a hétfő, ekkor megy el a felesége bejelenteni Richardot eltűnnek, de a rendőrség azt mondta, hogy várniuk kell, ugyanis a férfi nagykorú és igazából jogából eltűnni. Az igazi aggódás akkor kezdődik, mikor pár nappal később Richard apja felveszi a kapcsolatot Monikkal, és elmondja neki, hogy fia megjelent nála, és pénzt kért, ugyanis állítása szerint bajban volt. Sokat szerencsejátékozott, és sokkal tartozott egy román bandának, egy gangnek, egy ilyen román származású, nem is tudom, bűnözőknek mondjuk így, és ekkor látták utoljára, de még hallunk felőle. Ez egy nagyon aggodalmat keltő információ, szóval a rendőrség végre elkezd nyomozni, és sikerült a férfi néhány lépését lekövetni, ugyanis használta a kártyáját. Kiderült, hogy június 28-án, vagyis eltűnése napján, 12 óra 17 perckor körül elment az egyik helyi spárkászéhez, és pénzt vett ki. Az összeg 1500 euró volt, de úgy tűnik, hogy ez nem volt elég. Nem tudjuk, hol töltötte a napja többi részét, de ezután elvezetett Hamburgba, ami több mint 250 kilométerre volt. Ide már csak 29-én reggel 8 óra körül érkezett meg, elment egy bankautomatához, és 500 eurót vett ki a saját számlájáról. Senki nem tudja, miért pont Hamburgba ment, nem ismert ott állítólag senkit. Innen elvezetett Aachenbe, ami megint egy rettentő hosszú út, és 500 eurót kivett a bankszámlájukról. Ha jól tudom, ez volt a családjának az utolsó, a megtakarításainak az utolsója, szóval még azt is elvitte, ha jól értettem a forrásokból. Ezután volt az, hogy elvezetett az édesapjához, ott elmondta neki, hogy mi történt, és pénzt kért tőle, aki 1000 eurót adott neki. Richard szerint ez még mindig nem volt elég, sokkal több pénzzel tartozott a román bűnözőknek. Miközben ez a kutatás zajlik, a férfi még egyszer felhívja az édesapját, és elmondja, hogy ő Romániában tartózkodik, és itt tartják fogva, és pénzre van szüksége, megadott egy román bankszámlát, és kérte, hogy 2000 eurót még küldjön az apja erre a számlára. A rendőrség utána nézek ennek a számlának, de nem találtak róla semmilyen fajta információt, hogy bármilyen bűnözőkhöz tartozna, vagy semmi ilyesmi. De az biztos, hogy román bankszámla. Ez volt az utolsó alkalom, mikor bármit is hallottak a férfi felől. Ahogy már említettem nektek, 2008. június 28-án hagyta el a házát, és ha jól értem a forrásokból, 2009. február 3-án találták meg az autóját az Aachen-i Henriki Strasse utcán. Ha valaki folyékonyan beszél németül, menjetek a leíráshoz, és sorrendben megtaláljátok a forrásokat, esetekre lesz bontva. Amikor a Richard esetéhez értek, klikkeljetek rá az első linkre, és nézzétek meg a videót, hogy valóban 2009. február 3-án találták meg az autóját. És csak ennyit mondanak róla, mert én 5-ször végighallgattam, lefordítóztam, ahogy tudtam, nem értem pontosan. Ha beszéltek, mondjátok meg nekem, légy szíves, és írjátok meg a hozzászólásokban. Felesége és családja nem tudja, mit higgyen. Ha valóban önszántából hagyta el őket, akkor nem értik, miért tette, hisz bármit elkövetnének értek, segítettek volna neki, együtt megoldották volna ezt a problémát, nem volt erre szükség. Ha mégsem szabad akaratából hagyta el a házat, és esetleg már nincs életben, akkor felesége azt mondta a dokumentumfilmben, hogy remélem nem szenvedett sokat. A képen láthatjátok Richardot, tartsátok észben, hogyha a saját akaratából, önszántából menekült el, akkor ma már másképp nézhet ki, de még a saját akaratából is ment el, fontos, hogy megtaláljuk, hisz a családja válaszokat akar. Ha látod Richardot, és úgy gondolod, ő lehet az, akkor tudnod kell, hogy van 2 tetkója, de az egyik egy indián, ilyen amerikai őslakos tetoválás a jobb karja felső részén, a második pedig egy, hogy mondják magyarul helyesen, egy törzsi rendszer, egy tribal tetoválás a hátán, a lapockái fölött. Bár nem tudhatjuk, nagy a valószínűség, hogy Richard valahol éli az életét, csak el kellett menekülnie, mivel tartozott pénzzel valakiknek.
Ismétlem, ez nem azt jelenti, hogy nem kell megtaláljuk. Ha valaki önszántából hagyja el a családját, és nem ad válaszokat, ez nem azt jelenti, hogy a család ezt csak így elfogadja, vagy valami, és mivel nem tudjuk, mi történt, az is lehet, hogy bajban van, és segíteni kell rajta. Egyszerre mutattam be ezt a 4 esetet, mivel őszintén nem tudtam dönteni, mit mutassak be. Akárhányszor felmegyek bármilyen oldalra, ami bemutatja ezeket a személyeket, úgy érzem, hogy nincs elég idő a világon, hogy bemutassak nektek minden eltűnt személyt, pedig nagyon beszeretnék. Nem gyakran fogok készíteni ilyen több szeméről szóló videókat, de most úgy éreztem, hogy nekem is szükségem van erre, hogy úgy érzem, hogy kicsit többet teszünk egyszerre, mivel nagyon lassan töltök fel jelenleg videókat. Ezek voltak a mai esetek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok. Sosem lehet tudni, ki fog segíteni. Nyilvánvalóan köszönöm szépen a Surfsharknak is, hogy már egy ideje szponzorálnak. Sokat segítenek ebben, nélkülük. Úgy érzem néha, hogy nem tudnám bemutatni ezeket az eseteket, nem csak azért, mert a termékük nagyon sokat segít a kutatásaim során, hanem azért is, ahogy mondtam, szponzorálnak. Ezzel lehetővé teszik, hogy ezt folytassam, és hogy megengedjem magamnak, hogy ezt folytassam. Ne felejtjétek, hogy a leírásban található link segítségével kihasználhatjátok a Black Friday akciót, amivel egy jelentős kedvezményt és akár 6 ingyenes hónapot is kaphattok. Ahogy mondtam, a promókódom Karolina magyarul egyben, vagy klikkeljetek a linkre. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattatok, vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!